Hello mindenkinek, én Attila vagyok. Hello, én Tomi vagyok. Ez pedig itt az invisioner.hu. Na, ma miről fogunk beszélni? Hát van itt mellettünk egy NAS. Mi az a NAS úgy egyébként? Hát először foglaljuk össze nagyon tömre, mit jelent ez a betűszó. Network Attached Storage. Ha ezt lefordítanánk, akkor azt mondhatnánk, hogy hálózatra csatlakoztatott tároló. Jelenet esetben vegyük egy merev lemeznek. Saját szerver. Így van, egy saját szerver. Ha nagyon egyszerű akarom megfogalmazni, hogyha neked van egy pendrive-od, és ezt bedugod a routeredbe, mert az egy olyan dolog otthon, akkor neked már lényegében van egy NAS-od, ugye? Na persze, ez a nagyon alap verzió. Ennél azért nagyságrendekkel jobb megoldások is léteznek. Ezért gondoltuk azt, hogy beszélgetünk erről a témáról egy kicsit itt, és elmélkedünk, azért, hogy ti is tudjátok, hogy milyen lehetőséget hordoznak ezek a úgynevezett NAS-ok. Egy ilyen cuccról van szó, anélkül, hogy most elkezdeném elemezgetni az egészet. Tomi, te most tudod előad, hogy beruháztál egy NAS-ba. Miért vettél NAS-t? Hát nekem már te is mondod, vagy 2-3 éve, meg több ismerős mondta, hogy vett NAS-t, mondom, mi az, mire jó, és akkor mondta, hogy hát otthonról eléröd a fájlaidat. Tehát lényegében én úgy fogtam fel, hogy hát mondom, arra ott a Google Drive, meg Dropbox, meg ilyen felhő szolgáltatók, hát oda feltöltöm, és akkor el tudom érni. De most, ugye itt a karantén ideje alatt én is Pestről hazamentem, és vittem külső Winchestereket, asztali gépet, laptopot, tehát én alapvetően otthon asztali gépről élem az életemet, nagy kijelző monitor, erős processzor, stb. Van egy laptop, amit hurcolászok magammal, van tablet, meg okostelefon, tehát 4 eszköz. Plusz ugye még a gépen kívül van 2-3 külső Winchester, mert ugye a tárhely az mindig kevés, és vettem korábban már így évről évre gyűltek az adatok, és hát egyrészt szanaszét van minden, tehát amikor keresni kell valamit, akkor pont az nincs nálad, meg mindig akkor kell valami, amikor távol vagy. És ugye NAS-nak ez az előnye, hogy beraksz egy 4-6 terabájtos Winchestert, oda átolsz mindent, és akkor távolról lényegében bejelentkezel a NAS-ba, és akkor, mint hogyha ott ülnél az asztali gépednél, elérsz minden adatot, filmet. Tehát azt mondod, hogy a ravaszt az végül is az hozta meg a vásárlásoddal kapcsolatban, hogy meguntad azt, hogy 653 különböző eszközön és merevlemezen és pendrive-on és mindenen úsznak az adatok, és amikor kell valami, akkor vakarni kell a fejed, hogy felcímkézted-e azt az adott dolgot, amin az adott tartalom található, ezen kívül a táskát tele volt Winchesterekkel, amikor vidékre közlekedtél, hogyha jól értem. Ja, igen, hogy ki tudja, hogy mire lesz szükség, vegyünk magunkat. Rendkívül sok emberre találkoztam már korábban, akik ugyanezt élték meg, fiókban tartották a lementett családi albumokat, arra a szituációra készülvén, hogy mi van, hogyha elromlik az a merevlemez, ami éppen a laptopunkban van. Hát te már rég merevlemezre írogattad ki, vettél ilyen több terásokat, én még akkor DVD-re írogattam ki ezeket a képeket, meg fotókat, és tényleg, amikor hazamegy az ember, és eszébe jut, hogy hú, voltunk itt nyaralni, hú, de a gépre vannak lementve a képek, akkor pont nem tudjuk megmutatni, tehát előjönnek ilyenek. Tehát igen, most képeknél, meg az emlékeknél marad, vagy egy videó, hogy volt egy családi videó, azt meg kéne mutatni, most pont nincs itt, majd legközelebb azon persze, hogy ennek feledésbe merül. Tehát ugye azt mondjuk most nektek, hogy itt arról van szó, hogy az adatainkhoz, amit erre az adott esetben akár így is kinézhető NAS-unkra felmásolunk, azt bárhonnan elérhetjük, akárhol legyünk a világon, ugye, tehát az adat elérésünk az nagyon jó lesz, de erre mondhatnátok ti nyilván, hogy de oké, akkor töltsétek, hogy fiúk, Google Drive-ra vegyetek 1 terát havi potom 1000 forint, mondjuk úgy, nem mondjuk potomnak, de mondjuk úgy, hogy elérhető áron van már egy ilyen dolog. Miért nem tesszük ezt? Na most én ezt egy nagyon frappáns és gyors dologgal válaszolnám meg, aztán kíváncsiuk a te véleményedre is, hogy miért váltottál végig Google Drive, OneDrive ilyen tárhelyekről másra, az NAS-ra. Én nem akarom az életemet feltölteni a Google-nek a valahol a felhőben lévő szerverére, szimplán. Tehát, hogy digitális technikák világát éljük, lehetne azzal foglalkozni, hogyha én saját dolgaimat, egy saját Winchesteremben vagy saját NAS-omban tartom, az mennyire biztonságos. Erről szerintem a későbbiekben még fogunk veletek beszélgetni, mert ez egy igen, külön téma. Szintén kérdés, de lényegében biztonságosabb egy NAS, mint egy felhőtár. Így van, de ezt most nem válaszolom meg, ez egy hosszú kérdés lenne. Szimplán az, hogy
én a több, mióta az eszem tudom, belenőttünk ebbe a késői 90-es, 2000-es, 2010-es évekbe, mi már digitálisan gyűjtjük a tartalmat, nem is tudom honnan, melyik évből van az első digitális fényképezők is, ezt fotóm, azok mind megvannak már, amelyek nem szálltak el annak idején, amikor még csak 4 gigás Winchesterrel szaladgáltunk, ugyebár az sem most volt. Na, hova akartam ikerülni? Ezt az élettörténetet adjam valakinek a kezébe valahol egy Google szerveren keresztül, azért, hogyha valaki egy jelszót megtud, akkor azonnal hozzáfér. Azt sem tudom, hol van az adat, nem tudom, hol van a Google szerve, semmit nem tudok. Tehát én nekem az egy biztonságot ad a kihívásaival együtt, hogy én a saját szerveremen tartom az adataimat, ahol annyi tárhelyem van, amennyire én akarok. Tehát ha én azt mondom, hogy betelt a 15 giga, akkor nem az történik, hogy saját magamnál előfizetek havonta x 1000 forintért egy terrára, hanem az történik, hogy elskattyogok egy webshopba, rendelek egy merevlemezt, fogom, beleteszem, és akkor azon meg vagyok oldva évekre, mondjuk így. Szerintem ez egy igen fontos dolog, nem tudom, te hogy érted meg ezt a váltást Google Drive rule? Hát Google Drive-on csak ilyen tényleg minimális dolgokat tároltam, tehát nem másoltam én fel oda mindent. Még visszatérve arra, hogy oké, egy terát lehet vásárolni, de ugye alapból egy ilyen 2-4 terával érdemes elindulni egy NAS-nál, én azt mondom. És hogyha megnézed hosszú távon mondjuk egy 10 éves távlatban, akkor sokkal jobban jön ki egy NAS beruházás, mert ugye nem olcsó, engem is kicsit ez hátráltatott, hogy alapból akartam ugye egy két rekkes, most mondjuk reknek, ugye a mobil rekből, hogy kihúzod, hogy is. Ezt meg is mutatjuk nektek példaképp, ha már itt mennyire itt ezen lehet látni 4 foglalat van, az azt jelenti, hogy ebbe az adott NAS-ban, ugye rengeteg féle fajta márka van, ebbe ez az egység 4 merevlemez befogadására képes, 4 BIS, rekkes, én csak reknek 90-es évek terminológiával érve, 4 mobil rekkes NAS-ról beszélgetünk itt, ugye a hónap alatt láthatjátok. Igen? Nézzük meg, hogy... Hát ezt most nincs itt a kutatjuk. Hát ezt most sajnos lezártuk, mert ugye a biztonság fontos. Erről a biztonság... Kipattint a kihúzod, belerakod a Winchestert és meg is vissza. De egyébként miért van ebben még 4? Tehát itt beszélünk adatbiztonságról. Alapvetően 2-es, tehát beszélünk arról is, hogy van 2-rekkes, 4-rekkes, 6-os, 8-os. Van rengetegféle. Én sok ez. Számát nem tudjuk, hogy hány fajta van, de amit nem említettünk meg, hogy ez a korlátlan mennyiségű rek szám, az azon túl, hogy annyi Winchester-t raksz bele, amennyit nem szégyelsz, mire jó ez arra, hogy egy NAS-ban RAID tömböket lehet felépíteni. Na most mielőtt még nagyon belemennénk a technikába, azt képzeljük el, hogy ez arra jó, hogyha belerakunk 4 Winchester-t, akkor abból 3-at tudunk használni, a plusz 1 az pedig arra van, hogy biztonságban legyenek az adataink. Mit jelent ez? Ha bármelyik Winchesterünk elszáll, az adatunk megmarad. Nem tudom, hogy átéltétek-e már a múltban azt, hogy elszállt a Winchester, elszállt a 250 giga, elszállt az 1 terra, én az elmúlt 20 plusz év alatt 2 ízben éltem át, másodjára, ami már évek ezelőtt volt, 100 ezer pluszos tételben fizettem az adat visszamentésért, mert elszállt a Winchesterem tartalma. Na most, hogyha én akkor már lett volna egy nasom, akkor ez úgy nézett volna ki, hogy elszállt a Winchester? Kiveszem, vettem volna egy új Winchestert, azt beletettem volna, és a NAS-om a benne lévő másik lemezek tartalma alapján kiszámolta volna azon az adott hiányzó lemezen tárolt adatok fennmaró részét. Tehát mondjuk azt, hogy miért kanyarodtam vissza az adatbiztonságra. Adatbiztonság annál, hogy a fiókban tartod életed emlékét, az összes családi fotót, kockáztatva azt, hogy az a külső Winchester adott esetben elszáll, vagy ki tudja, mi történik vele, annál egy ilyen rendszerrel egyszerűen összesötve nem versenyképes. Egy ilyen rendszer arra van kitalálva, hogy te az adataidat, ha akarod, ez egy opció, akár távolról, kívülről, bármilyen az adat, amit ráraksz, elérhest. Ez egyik fő dolog, szerintem. Ha másik, egy ilyen rendszer képes arra, hogy a fizikai meghibásodásból adódó problémákat kiküszöbölje. Mennyi az esély annak, hogy egy Winchester elromlik, betszektoros lesz? Nem tudom. Mennyi az esély annak, hogy 2, egyidejűleg, egyszerre csinálj ezt meg? Annak nem sok. Én erre ezt mondanám. Említetted még, hogy 4 Winchestert berakni, induláskor elég 2 is, vagy 1 is. Így ugye, van. Hogyha egy Winchestered van, akkor eléred távolról, de nincs biztonsági mentés.
ha már beraksz kettőt, két egyformát, mondjuk nekem két 4 terrás van, igen, az 8 terra, de mivel ugye biztonsági mentésnek van fenntartva a 4 terra, ezért csak 4-et tudok. Tehát a 8-ból 4 a hasznos, azért, mert hogyha az egyik elszáll, akkor megmarad minden. Igen. Tehát azt érdemes bevállalni, úgyhogy kettővel el lehet indulni, és akkor te ajánlásodra én 2-est akartam venni, mondtad, hogy vegyek 4-est, kicsit több, de tényleg hosszú távon. Jó, hogy megfogadtad a tanácsom. Jobban megtérül hosszú távon, és szépen lehet bővítgetni. Na most erre is megmondom nektek egy példát. Mi ugye, amikor arról elkezdtünk beszélgetni, hogy milyen vincseszereket vegyünk egy NAS-ba, vagy hogy miért lesz jó nekünk, hogyha X lemezünk van, X terabát tájára. Én mit csináltam? Én amikor elkezdtem egy ilyen elsaszonló 4-es egységgel, akkor én 2-6 terrás merevlemezt vettem bele. Ennek ez tükrözi az adatokat, azt kell mondani, a két merevlemez között a NAS, az azt jelenti, hogy egyszer 6 tájra hasznos tartalmam volt. Ha elszállna az egyik Winchesterem, akkor kicserélném és semmi nem veszett el. De mivel ott volt a fiókomban egy 3-terrás és 1-terrás Winchester, mit csináljak vele, azt is beleraktam a NAS-ba. Na ezek nincsenek benne a biztonságos RAID tömbömben, mondjuk így, viszont adatot tudok rajtuk tárolni, és elérem őket bárhonnan. Tehát a 2x6 terra effektív, 1x6 terra hasznos területen tartok minden olyan dolgot, amit nagyon sajnálnék, ha elveszne, mert nem tudnám máshonnan beszerezni, nem tudnám letölteni, míg a egyéb 3+1-el bármilyen dolgokat, szoftvereket, zenét, filmeket föl tudok tenni, amiről azt gondolom, hogy megvan lemezem, vagy bárhonnan beszerezhetem, begrebbelhetem, elkérhetem kölcsön. Amit nem féltünk annyira. Amit nem féltünk, de ez ugye mindenkinek az egyéni preferenciája, hogy ő hogyan szeretné a nasát beállítani, hány lemezes nast szeretne. Erről még szerintem fogunk később egy bővebben beszélgetni, mert nem egy egyszerű téma, ez most csak egy ilyen gondolatébresztőnek szánnánk, hogy miért is jó az nekünk, hogyha nasunk van. Miért jó még nekünk a nasunkban? Mit tartunk még a nasunkon, Tom? Hát ugye itt alapvetően ma már eléggé elterjedt a Netflix, ugye a Spotify, ebből lehet sajátunk, tehát saját Netflix, saját Spotify, az általunk nasra mentett filmekből. Saját Netflix, saját Spotify. Tehát azokkal a tartalmakkal. Tehát ezt úgy, hogy nem Netflixről szeded le, hanem azokat a filmeket, amit összevadásztál magadnak a netről, azt letárolod, és az egy Netflixként viselkedik ezt lényegében. Elmondok nektek egy nagyon érdekes, saját Netflix. A Netflix írtozatos nagyon. Vagy HBO Go. Nagyon szeretem a mobilappot, nagyon szeretem a szoftvert, amit írtak az esetben Android TV-re, iszonyatosan jó működik. Én is kipróbáltam, hogy nem szeretek az a havidíj. Nem tudom, hogy ezzel hogy vagytok. Én nem szeretem a havi díjat. Úgyhogy én azt csináltam, hogy szépen a NAS-omon beállítottam egy jó kis médiaszervet. Én a NAS-omra töltöm le adott esetben minden olyan videótartalmat, amit lehet, hogy szeretnék. Ez jelenthet családi felvételeket, bármilyen kölcsönkapott anyagokat, vagy egyszerűen bármit, amit internetről bármilyen úton akár magadnak adott esetben be tud szerezni. Szépen rárakod, és akkor azt mondom, hát töltöttem, eltelik 2 perc, bekapcsolom a tévét, és akkor lejátszom a tévén, direktben, a NAS-on. Vagy a tableten. És úgy működik, mint a Netflixen lenne. Teljesen úgy néz ki, olyan a menü, kiírja a tartalmat, kiírja a szereplőket. Azért jobb, mint a Netflix, mert saját magadnak tudod rendszerezgetni a mappákat. Beállítasz Open Subtitles integrációt, beállítod, letölti neked a feliratokat automatikusan is. Mondjuk azt, hogy most egy alapszoftverről beszélünk, semmi pimpelt extra tuning dologról, hanem alap, NAS-ra elérhető alapszoftverről beszélünk. Időzősen jó, a telefonodról mindent lejátszol, streamelsz, van egy tableted, megyünk, vép, siány, megyünk a gyerekekkel, mit csináljunk, nem lesz ott rendes internet, hát akkor megfogod a tabletet, bim, ez mind offline elérhető a tableten, tabletben megy a kocsiba, vígan utaztok, a gyerek nézi a mesét menet közben, vagy bármi peltébe, vagy a te gyerekednek szabad mesét nézni, illetve hogy van gyereked. Ha nincs, így tudsz nagyon egyszerűen offline tartalmat generálni a NAS-odról, pont, mint hogy a Netflixen benyomnád, hogy ez legyen elérhető offline-ként. Miért legyen előny? Nincs havidíj. Bocs, hogy ezt ilyen extrém módon kifejtettem. Nem baj, mert ugye a havidíjas felhőszolgáltatást is ki lehet váltani, akkor ki lehet váltani egy Netflixet. Jó, azokat a filmeket nyilván be kell szerezned valahonnan. Ugye HBO Go, én Netflixet nem nézek. Igen? HBO Go az van, mert valami előfizetés mellé kaptuk, és nézem. De pont az a film sokszor nincs fent, ami kéne,
meg egy idő után oda cserélődik a tartalom. Tehát lekerül. Így van. Itt a saját médiatékádban, a saját videótékádban ott lesz benne, amit benne hagysz. Ez benne a mi van benne? Minden van benne. Be tudod kategorizálni, könyvtárazni. Azért csak a filmeket lementeni, egy terre az már egy idő után kerül. És arról azért ne feledkezzünk meg, hogy amikor eldöntöd, hogy letöltesz valamit, adott esetben koppintasz kettőt a telefonodon, nem kell az a számítógép, nem a telefonot fogja letölteni. Koppintasz kettőt, a NAS, mint olyan, akár lassú, akár gyors interneted van, ő szépen mindent megold. Van benne program erre, hogy ő letöltsön neked. Ő letölti, amit kell, a NAS-od lehet bárhol, az ágy alatt, egy kamrába, a padláson, ahol nem félted, hogy beporosodik, bárhol rakhatod, és ő úgy fog neked működni, mint egy plusz számítógép, amit te azért tartanál, hogy bekapcsolva tartsad, hogy te letölthessél adott esetben. Ha megosztani szeretsz mások a dolgokat és felfele tölteni, az akkor is nagyon hasznos tud lenni. Minden iszonyatosan jól működik. Mi a legnagyobb különbség itt saját számítógéphez képest, hogyha már ennél a témát adunk. Szóval egy ilyet beállítani 5 perc, 10 perc, jó? Már attól függ, hogy mit szeretnénk oda beállítani, gondolkodjunk, hogy mennyi ideig tart egy Windows-os PC-t, ha a csatasorba fogja majd világba. Ezen kívül egy ilyen eszköznek a fogyasztását nem mérheted össze egy számítógép fogyasztásával. Ez egy igen fontos téma, erről még szerintem ismét azt kell, hogy mondjam, hogy külön fogunk beszélgetni. De ezt jó, hogy mondod, mert ugye árban csak azt gondolnánk, hogy kapunk 4 rekket és kész. Nem, ez lényegében egy billentyűzet, egér, monitor nélküli számítógép. Van benne processzor, memória, videókártya is. Amit bármilyen webböngészőből elérhetsz, bármilyen eszközről, saját Apple-öd van. Vagy Windows, specifikus, van, Linux. Specifikus kliens szoftverekkel az ő specifikus szerver szoftvereit elérheted. Például így lehet saját Netflixet havidíj mentesen. Egyszer megveszed a NAS-t, bárakod a Winchester-t, és onnantól kezdve azt nézed a videótékádból, amit szeretnél. És ha itt tartunk, említetted az előbb a Spotify-t. Mit mondunk a Spotify-ra? Miért? Hogy hoznánk ezzel párhuzamba a Spotify-t? Hát ott is szintén ez, hogy havidíjas. Fiúk, lányok, ezt nagyon egyszerű összefoglalni. De nem akartam a szabadba vágni, bocs, igazából ugyanaz, mint amit a videóra elmondtunk, csak hanganyagra. Saját app, saját szerver, az van rajta, hogy beleteszel, kategorizálsz, és nekem baromi tetszik, hogy... És nincs havidíj. El lehet menteni, igen, és el lehet menteni webrádiókat. Tehát webrádiók, amikor igen. Akarok hallgatni valamit, akkor mindig megnyitni weboldalt, főleg, hogy a telefonról akarok hallgatni, akkor vannak olyanok, ugye itt főleg a repülésben, hobbiból repülök, meg oktatok is, és vannak ilyen rádiófrekvenciák itt Magyarországon, ami neten hallható. Budapestről jönnek a nagy gépek, akkor azt tudom hallgatni a rádióforgalmazást. Bármilyen rádiót beállíthatsz egyébként. Igen, és ott megnyitni telefonon, nagyon kicsit belenagyítani, ott a saját webes playert elindítani, nagyon szívás, azt az URL-t bemásolom a NAS-nak az audio szoftverébe, telefonon bejelentkezek ebbe a szoftverbe, mert tényleg nagyon sok tip-top. Tehát amit asztali gépen elérsz, ilyen beépített appok vannak lényegében, van egy ilyen app center, ahol le tudod tölteni asztali gépre is, meg ugye valami fut egyből böngészőből, meg mobilra is. És mobilon elérem a, még ennél a NAS-nál a DS Audio-t, és ott vannak elmentve a kedvenc rádiócsatornák, és már állok, és net rádiót hallgathatom. De ha Petőfi rádiót akarsz hallgatni, akkor azt de ne is Petőfit, én mondjuk az osztrák, vannak tök jó osztrák rádiók, vagy olasz igen. Rádiók, és azokat nem kell megnyitni külön a weboldalukat, kattingatni. Így van, csak kiválasztani lehet. Én itt egy kicsit visszakarodnék egyébként a saját zené. Én nem vagyok ez a rádió fan, ezt így le kell szögeznem. Én nekem ott van a kis saját gigabájtjaim, MP3-aim, ilyen-olyan fájaim, amit én szeretek frissíteni, ahol én betöltöm az új dolgokat, amit hallgatni szeretek. Hogy én nem szeretek az, hogyha egy zenét akarok hallgatni, és valaki dumál, akkor nekem ne dumáljon senkinek, hogy zenét akarok. Én akkor maximum énekelni szeretek, ezt jobb, ha ti nem halljátok egyébként. És nincs reklám. A reklámot nem szeretem. És most mondhatná valamelyik őtök, akinek Spotify-ban mondhatná azt, hogy tehát a Spotify ingyenes, nagyon jó, mindent kikeresi, igen. Majd amikor minden harmadik szám után azt hallgatod, hogy miért fizess elő prémiumra, akkor elő fogsz fizetni, hogy kipróbáld. Én is megcsináltam promócióban minden, iszonyatosan jó, de nem akarok havidíjat fizetni. Amikor van egy szerverem, amin mindenféle tartalmat tárolhatok, mindenféle eszközömről elérhetem, pofon egyszerűen testre szabhatom, erről lejátszhatok, élvezhetem, reklám és havidíjmentesen. Tehát igazából ez egy nagyon durva előny.
És még a harmadik, hogy ez a saját Netflix, saját Spotify, meg a saját Evernote. Evernote ugyanez. Tehát ez egy jegyzett tömb, Evernote, hogyha ismerős, én is használtam, és ott már megakadtam, hogy három eszközt tudsz szinkronizálni. Ingyenes fiókban, igen. Utána már fizess elő, és ugye mondtam, hogy nekem van négy eszköz, és most ezt tök jól meg tudom oldani, és még jobb a kinézete is, nagyon-nagyon tuti. Beírok valamit telefonba, azt már otthon fogom látni, ugyanúgy oda-vissza. Tehát fura szinkronizál. Így van, minden, és minden tartalmat képzeljétek el. Tehát képzeljétek el, hogy épp fotóztál valamit a telefonodon automatikusan, nem Google Drive-ra szinkronizálsz fel, hanem meg a NAS-odnak a képgaléria szoftverébe, az ott bekategorizálj, ahogy kell, az újabb verzióban már arcfelismerés, okos albumkészítés, minden funkció elérhető. És utána elmész, telefonon tárhelyet fel lehet szabadítani, nem kell, hogy terabájtoknyi tárhelyet legyen a telefonon, valakinek gyorsan majd akarsz mutatni, elmész mamához, telefonon így kikeresed, mit akarsz neki mutatni, és itt van akkor is, hogyha a telefonról már letörölted, nem elérhető. Na, szóval minden rajta van, hogy jönnek hozzátok vendégségbe. Azt mondod, hát megmutatnám nektek a tavalyi Korzika nyaralásnak a fényképeit, akkor bim, bekapcsolod a tévét, már is játszhatod le. Ha a tévéd a Chromecast-en keresztül, vagy a Android TV szoftverén keresztül. Hát, hogyha alapból okos tév, akkor egy Plex-en keresztül. Lehetőség, Plex Media Server ismerős lehet néhányaknak, az egy külön posztot megérne. Rendkívül sokféle módon tudod a képtartalmat, kép, média, videó, hangtartalmat elérni. A nasodról, ki belülről és kívülről otthon legyél vagy nem, és ha ez még mind nem lenne elég, akkor ha bekapcsolod a számítógépedet, akkor látod a házad egy meghajtókat. Tehát nem képzelted még aztán, amikor benne ültél, hogy lehet, hogy te is multinál dolgozol, nem képzelted még aztán, hogy de jó lenne egy ilyen házad egy meghajtó, csak fölpakolok mindent, és mindenki azt lát, amit kell, hogy lásson, amit én szeretném, hogy lásson, mert ugye nasnál fontos elmondani, hogy minden opcionális, minden testre szabható, és semmi sem kötelező. Tehát, hogyha semmi másra nem akarod használni a nasodat, csak amit mi meg sem említettünk, csak hogy a házban lévő kamerarendszeret felvételét tároljad, és ez ne lehessen kívülről elérni, akkor ezt csinálod. De azt is megcsinálhatod, hogy távolról akarod nézni, hogy mi történik, és mozgásérzékelésre küldjön neked üzeneteket az IP kamerát felvételén keresztül, és te 30 napra viszonylag akarod tárolni, ami törvényi szempontból nem biztos, hogy a legjobb ötlet. De lényeg, hogy kamerarendszer vezérlés. Meg sem említettük még. Tehát ez is egy olyan dolog, igen, hogy külön csak egy órát tudnánk róla beszélni, hogy miért jó, miért hasznos, és miért egy nason keresztül rendszert állít csatasorba, ha neked megfigyelő rendszerre kapcsolatos érdeklődésed van, vagy ilyet szeretnék képíteni, nem pedig egy bármilyen más rendszer. Többet tud, mint bármilyen biztonsági őr vagy szolgálat. Tehát az, van, ember, tehát... emberi, az ember nem tud így 0-24-ben annyira figyelni, mint egy nasra kötött kamera. Így van, és akkor most mondhatnánk azt, hogy mennyi mindenről beszéltünk mi itt, meg még miről nem beszéltünk. Csinálj magadnak VPN-szervet, csinálj magadnak webszerver, csinálj magadnak PHP-szervet, hogyha egy kicsit ilyen webfejlesztő beállítottságú vagy, akkor ezt most mind értetted, ha nem, az sem baj. A lényeg, hogy lehetőség korlátlan tárházzal áll rendelkezésre, amire egy ilyen eszköz használható, és hogyha ezt mind megnézed, hogy ha egy ilyen eszköz, ha neked nincs, egy ilyen infrastruktúrát, ezeket a hatékonysági és ezeket az okos dolgokat, ezeket a személyes életedet megkönnyítő, kényelmi és már mondtam hatékonyság, a hatékonyságodat fejlesztő dolgokat, mennyi pénz, energia, ráfordítás és erőforrás fenntartani egy ilyen integrált eszköz nélkül, nem tudom, nem számoltam ki, de lehet, hogy ki kellene számolnunk. Hát itt, hogyha már számolgatás, itt pont mondtad azt, hogy szinkronizál fotót, videót, hogyha készíted, tolja fel, igen, az nekem is be van állítva. Írtózatosan jó. Igazából ha azt nézed, hogy maradjunk az iPhone-oknál, hogy ugye ott miért kérik el a pénzt, azért, hogy nagyobb tárhelyed legyen. Elindul 64 gigával, ha 512 kell, akkor már háromszor annyit kifizetsz, vagy legalább kétszer, igen, annyit. Akkor is egy ilyen, szerintem 200 000 forint diffi simán van. Elindul 250-ről, a nagy tárhely az meg már 500 000. A különbségből veszel nast. Így van. És igazából elég a 64 gigás. Nagyon max a 128, mert tudod törölgetni folyamatosan, és nem az van, hogy de akkor nem érem el a telefonon, eléred, mert bejelentkezel a NAS-ba, és akkor ott ami NAS-on van. Tehát igazából egy 64 gigás telefonnal, 64 gigás iPhone-nal, vagy bármilyen androidos telefonnal van 4 terás tárhelyed. Én androidos vagyok. Én is amúgy. Egy iPad-en van, a repülésre azt használom, az tök jó. Appok vannak. Én pedig a cégnél jegyzetelni.
meg MacBook, mert könnyű, de amúgy én is inkább a Windows, szóval Windows párti vagyok. Fontos olyan, hogy miért, meg Android. Miért zújtottuk ezt itt most rád? Azért, mert el akartunk mondani, hogy ez mennyire jó, és rengeteg embernek fogalma nincs. Lehet, hogy itt nem jött János át videón. Lehet, hogy még videón se jött át, hogy mennyire jó. Igazából nekem se jött át, mert mondták többen, hogy hú, mire jó. Ilyen hosszan nem mondták, csak pár mondatban. Tehát most belég azért... folytatod a szót valószínűleg. Belég folytatod a szót valószínűleg. Hát lehet azzal, hogy belég folytattam, hogy nekem ott van a Google Drive, és az elég. De rájöttem, hogy nem. Tehát amikor egy hete használom, és tényleg baromi jó. Tehát az, amikor elkezdi használni az ember, és látja, saját bőrén tapasztalja, hogy ez milyen kényelmes, mennyire jó, akkor mondja meg, igen, hogy ez a beruházás megért. Fogunk nektek csinálni egy olyan videót, amiben be fogjuk mutatni, hogy ez hogy működik a gyakorlatban. Hát sok videó. Végigmegyünk a házon, megmutogatunk mindent, hogy lehessen látni azt, hogy miről is van egy szó valójában, hogy működik ez az egész a gyakorlatban egy már beállított rendszer esetén. Így van. Most így bevezetőként ez szerintem. Így van, tehát annyi mindenről beszéltünk, erről mindről egyenként órákat lehetne engedezni, mondjuk így. Tehát, hogyha érdekel a téma a továbbiakban, akkor, és még nem iratkoztál fel a blog értesítőre, akkor itt lent megtaláld a linket, vagy a YouTube csatornás feliratkozhatsz. Ha érdekel a téma ennek mentén, akkor találkozunk a következő videóban, aztán addig is minden jót, szia! Hello!